Sziasztok! A mai videóban bemutatom azt Facebookon, hogy lehet elérni a Pride gombot, azaz a büszke gombot Facebookon. Elérni a Facebook alkalmazásba, aki egyébként Facebook alkalmazáshoz bemegy, rányom a searchre, keresésbe, és beírjátok, hogy LGBTQ kukac Facebook, és az LGBTQ kukac Facebookra rámentek. És már csak annyit kell csinálni, hogy nyomtok egy lájkot, visszamentek a Facebook oldalatokra, és nem mutatom, és itt van a Pride gomb. Én annyit erről, hogy felmentek a Facebook alkalmazásoktól, felmentek a Facebook alkalmazások, kukac Facebook, és rányomtok a kukac Facebookra, nyomtok rá egy like, az oldalatokra is ott lesz a Pride gomb. Ennyi. Na, ha tetszett a videó, akkor dobjatok rá akkor dislike, és írjátok le kommentbe, hogy akartok esetleg még tutoriál videót tőlem. Na, mára.